Sziasztok! Ez a videó azért születhetett meg, mert 2008. decemberében kihagytam egy lehetőséget. De tanultam ebből, és azt gondolom az élet bármely területén alkalmazható ennek a történetnek a konklúziója. Csak a pillanat van. Éld meg minden pillanatot, ha adott egy lehetőség, akkor élj vele. 2008. decemberében jártam itt utoljára Tenerifén. Hihetetlen, mert akkor is voltak webináriumok, mint ahogy most indul a következő. De szóval az éjszakai élet jobban vonzott, mint a Nemzeti Parkban való sétálgatás és a természet felfedezése. Bár akkor is imádtam a természetet, és túráztam, de valahogy jobban beszippantott más dolog. Gondoltam, majd eljön az a pillanat, amikor újra visszajövök ide, és megmászom a Teide csúcsát, mert a hegyek mindig elbűvölnek, hatalmas élményt ad fölmenni és lejönni. De kihagytam, és 17 évet kellett várni rá. 17 évet kellett várni rá, hogy újra lehetőség kialakuljon, hogy itt járhassak. Szóval, moral of the story, lehetőségek jönnek, mennek, de ha ott van előtted, éljél vele. A jó hír az, hogy időről időre azért jönnek a lehetőségek, az elszalaszott lehetőségek után. Most van, ha ott a lehetőség, élj vele, csak az van, ne várj semmire. És ezt tanácsolom a február végén induló webinárium sorozatra, ugye egy újabb etap indul, 2025 tavasszal elindul nem sokára, hogy csatlakozz hozzánk a Trader Klubba, ahol a mostban tartalak, hogy mi történik a piacokon. Nem kell elolvasnod a pénzügyi médiának a cikkeit, amik elmondják, hogy mi történt. Heti kétszer webináriumok formájában valós időben megmutatom, hogy milyen lehetőségek alakulnak ki, és ugye a Facebook csoportunkban ezt után követjük napi szinten. Szóval élj a lehetőséggel, ahogy én éltem 2025-ben, és megmásztam a Teide csúcsát. Egy igazi élmény volt, bízom benne, hogy a 25 tavaszán induló Trader Club Pro is egy élmény lesz. Sziasztok! Találkozunk valami webináriumon hamarosan.